Köztudott, hogy télen nem minden madarunk vonul melegebb tájakra, számos faj marad itthon. Bár hazánkban emberi segítség nélkül is átvészelik a telet, de az etetők biztonságot jelenthetnek a környéken élő madaraknak. Fák, bokroknak a termései azok tökéletesen megfelelnek, de nyilván télen egy plusz kiegészítő táplálék is kellhet nekik. Én azt mondanám, hogy az első fagyok beálltától érdemes elkezdeni, és ami nagyon fontos, hogy nagyjából a tavaszi időszakig, az utolsó fagyokig, illetve amíg tartós hótakaró van, addig folytatni is kell. A szakértő azt mondja, fontos a madáretető helyének kiválasztása. Érdemes azt egy olyan örökzöld fára helyezni, ahol a madarak nyugodtan el tudják fogyasztani a táplálékukat, és nem kell egy másik állat támadásától tartaniuk. A megfelelő táplálékra is ügyelni kell, ugyanis a sózott, pörkölt magvak nem alkalmasak az etetésre, kizárólag csak a naturváltozatuk. Mindezek mellett télen is érdemes itatót is kihelyezni, mivel a madarak számára ez az időszak szárazságot jelent, mert a befagyott vízből nem tudnak inni. Nekik ilyenkor télen a zsír felhalmozására van szükség, tehát minél magasabb energiatartalmú magvakat kell nekik adni, akár egy szalonna kihelyezésére is van lehetőség. Kenyeret azt semmiképpen ne adjunk nekik, ugye ezt többször említették már, hogy az esetlegesen nem fagyos, de nedves környezetben megromlik, és komoly problémákat okoz a madaraknak. A szakértő felhívta a figyelmet arra, hogy a madáretetés nem egy egyszeri alkalom. A madarak gyorsan megszokják azt, és számítanak a táplálék folyamatos utánpótlására. Évről évre, akár messziről is visszatérnek az etetők közelébe, ezért ha váratlanul abba hagyjuk az eleség pótlását, számukra végzetes is lehet.